Szerbusztok, gyerekek! Ma elmesélem nektek a béka király kisasszony történetét. Mikor volt, mikor nem volt, volt valamikor a föld kellős közepében egy cserfa. Olyan magas, hogy a teteje az eget verte. Ennek a fának a legfelső ágán ült egy őszöreg ember, akinek a szakálla meg a földet verte. Ez mondta nekem ezt a mesét, hallgassátok meg! Hol volt, hol nem volt, de valahol mégis volt, volt egyszer egy király, és annak három szép deli fia. Azt mondja egyszer a király a fiainak. No, édes fiaim, ti már meg is házasodhatnátok. Mind a hárman jól kinőttetek az Isten markából. Hiszen mi meg is házasodnánk, mondták a fiúk, de hol találjunk hozzá killőt? Ezen én is sokat gondolkoztam, mondta a király, mert sem keletre, sem nyugatra, sem északra, sem délre, ahány ország vagyon, egyben sincs olyan király kisasszony, aki hozzátok illő volna. Gondolja a király, összehívatja a tanácsosait, hát ha azok kitalálnak valamit. Mindjárt összehívatja, ahány bölcs ember van az országban, összeülnek, tanakodnak ezek, és azt határozzák, hogy a három királyfinak csináltassanak három nyilat és három nyilvesszőt, álljanak ki az udvar közepére, onnét lőjék ki a nyilvesszőket, és amely országnak a földjén leesnek, kiki abból az országból vegyen feleséget. Megcsináltatják a három nyilat s nyilvesszőt, a királyfi ki is lövik hárman három felé, aztán elindulnak a lövés irányában. A két idősebb fiúnak jó szerencséje volt, mert azoknak hét nap s hét éjjel sem kellett menni, megtalálták a nyilvesszőjüket. Az egyik egy, a másik egy másik király udvarában. És leányt is találtak, szemrevalót, feleségül is vették. Nagy lakodalmat csaptak, stán még ma is lakodalmaznak, ha meg nem haltak. Hely, hanem a legkisebb, bezzeg szerencsétlen csillag alatt született. Ment, mendegélt, erdőkön, mezőkön, folyóvizeken által, de csak nem talált a nyilvesszőjére. A hetedik nap már, hát mit látnak szemei? A tengernek közepében van egy szép zöld sziget, hát és annak a szigetnek épp a kellős közepében van az ő nyilvesszője. Búsult szegény királyfi, tűnődött magában, hát még a könnye is kicsordult. Hát ő most hogy tudjon odajutni, ahol a nyilvesszeje van? És amint így tűnődnék magában, csak kiugrik a tengerből egy csúnya, varasbéka, és kérdi tőle. Mi bajod te, királyfi? Miért adtad búnak árva fejedet? Ránéz a királyfi. Hát te honnét tudod, hogy én királyfi vagyok? Hát mondja a béka. Nem csak azt tudom, hogy királyfi van, hanem azt is tudom, hogy mi a bajod. Ugye szeretnél átalmenni a szigetre, hogy visszahozzad a nyilvesződet? No, ne búsulj, én majd átalhozom neked, de csak azzal a feltétellel, ha feleségül veszel engem. Nagyot kacagott a királyfi, ha mit beszélsz te, hogy én téged feleségül vegyelek? Hát jól van, mondja a béka, ne védj feleségül, menj és keresd tovább a nyilvesződet. Hát, mit gondolt, mit nem a királyfi? Azt mondja a békának. Na, te Istennek förtelmes állatja, úgy is el vagyok keseredve, feleségül veszlek. Azzal felült a lovára, maga elé ültette a békát, és indult vele hazafelé az apja udvarába. Útközben elestelettek egy erdőben, és ott meghaltak. De a királyfi csak azt várta, hogy a béka elaludjék, fölkapott a lovára, és úgy otthagyta, mintha ott se lett volna. Vágtatott, mint a szélnél is sebesebben, és örült, hogy megszabadult ettől a förtelmes állattól. Azám! De ahogy visszanéz véletlenül, hát mit lát? Ott ül a béka a lovának a farán. Ugye? Meg akartál szökni tőlem, mondja a béka. De megállj, ezt még megkeserülöd. Ej, búna kereskedett a szegény királyfi. Mit tudjon csinálni? Megpróbálta másik éjjel, harmadik éjjel. Ha valamiképpen meg tudna szabadulni a békától, de amikor azt hitte, hogy 77 mérföldre van tőle, ahogy hátra nézett,
Ott ült a béka a lovának a farán, és megfenyegette őt másodszor is, harmadszor is. Megállj, királyfi, ezt én még megkeserülöd? Hát mit volt mit tenni? Haza kellett vinni a békát. Otthon még mindig lakodalmaztak a bátyai, folyt a dínom, dánom. Bemegy a palotába, és kérdi tőle az apja, kérdik a bátyai. No, fiú, hoztál-e feleséget? Hol van, merre vagy? Mondja a királyfi nagy búsan. Menjetek ki az udvarra, s nézzétek meg. Kimennek mind az udvarra, de ott bizony nem láttak semmiféle asszonyi állatot. Hát kérdik tőle. Hát hol az asszony? Itt vanni, mondja a királyfi. Ott ül a lovamon. Hely, szörnyű haragra gerjed a király, hogy őt így megcsúfolt az ő legkisebb fia. Kitagadta a királyságból, ki az országból, ki mindenéből. És azt mondta neki, fel is út, le is út, többet ne lássa. Felült a királyfi a lovára, és keserves könyhullatások közt elindult az apja udvarába. És a csúf, fertelmes állat ott ült, üldögélt szépen a háta megett. Nem szólt egy szót sem. Ment, mendegélt a királyfi hetet hét ország ellen, és egyszer úgy este felé egy rengeteg erdőbe ért. Annak az erdőnek a közepén volt egy szép tisztás. Ottan megállott, a lovát belecsapta a fűbe, maga pedig leheveredett egy fa alá, és elaludt. Hanem reggel, amikor felébredt, szeme szája tátva maradt a nagy álmélkodástól. Egy olyan palotában ébredt fel, hogy annak minden szege köve gyémánt volt. És abból a fertelmes csúfbékából olyan gyönyörűséges szép asszony lett, hogy a napra lehetett nézni, de rá nem. Bezzeg, hogy megváltozott most egyszerre a királyfi kedve? Bezzeg, hogy megváltozott, mondja most a szíve indulatja. Szép gyöngéden megfogta a felesége kezét, és azt mondta. Te az enyém, én a tied, ásókapas nagy harang választon el minket. Mosolygott a szép asszony, ő is azt mondta. Ásókapa, s nagy harang választon el minket. Hanem azért azt gondolta magában, megállj te, mégis megbüntletlek azért, hogy háromszor elhagytál engem. Telt múlt az idő. Éltek egymással nagy békességben, de az asszony sokszor elelszomorodott, mert szerette az urát, de nem tudta elfelejteni, hogy háromszor elhagyta. Észrevette a királyfi, hogy a felesége mindig szomorkodik. Meg is kérdezte egyszer. Talán bizony nem is szeretsz, feleség, hogy mindig szomorkodol. Azt mondja az asszony. De bizony szeretlek, édes férjem, uram, hanem azt nem tudom elfelejteni, hogy egyszer olyan erősen gyűlöltél. Látod, uram, látod? Nem voltam én mindig olyan förtelmes állat, mint amikor először láttál engem. Tündér király lánya voltam. Sok embert megvarázsoltam. Csak meggondoltam valamit, már meg is csináltam. De egyszer mégis megjártam. Feleségül akart venni egy lidérc, és hogy nem mentem hozzá, békának varázsolt. És arra ítélt, hogy békának maradjak, amíg olyan királyfival nem találkozom, aki nyilvesszővel keres magának feleséget. Ej, ha én ezt tudtam volna, lelkem felesége, mondta a királyfi, bizony nem szomorítom meg a szívedet. Szép asszony csak mosolygott, nem szólt semmit, de most is azt gondolta magában, azért mégsem felejtem el, hogy amikor béka voltam, megvetettél. Aközben hírül vitték az öreg királynak, hogy ott van az országában egy olyan fényes, ragyogó vár, hogy az övé leülhet mellette. Hírül vitték azt is, hogy a kitagadott fia építette azt a ragyogó várat. Azt hitt az öreg király, hogy bizonyosan az ő bosszúságára építette a várat az a kitagadott fiú. Mindjárt üzent neki, hogy kitakarodjék az országából, mert különben így, meg úgy. Megszomorodott a királyfi, de a felesége azt mondta, hogy egy tapottat se menjen, majd elég az őtől mindent annak rendje módja szerint. Visszaüzent az öreg királynak. Hát jöjjön ide, s kergesse ki, ha van szíve hozzá.
No, bizony, az öreg király nem is várt második üzenetet. Indult még aznap, akkora sereggel, hogy a föld rengett alatta. De a szép asszony sem dugta össze a kezét, nem hiába volt Tündér király lánya. Egy minutára annyi katonát varázsolt elő, hogy az ég is elfeketedett belé. Úgy széjjel verte az öreg király seregét, hogy hírmondónak sem maradt abból. Csak az öreg királynak s a két idősebb fiának hagyták meg az életét. Hadd menjenek haza Isten hírével, de aztán őket többé meg ne háborítsák. Hát ez így volt, ahogy volt. Aztán telt, múlt az idő, eltelt egy esztendő, két esztendő, és élt a fiatal pár nagy békességben. Hanem a szép asszonynak még mindig nem ment ki a fejéből, hogy a királyfi csak akkor szerette meg, mikor már szépséges szép lány lett belőle. De bezzeg, amikor még béka volt, írtózott tőle, el is akarta hagyni, pedig segített rajta. Azt mondta egyszer az urának, no lelkem uram, emlékszel-e, hogy mikor feleségül vettél, megesküdtél nekem, és utánam mondottad, hogy ásó kapas nagy harang választon el minket? Azt mondja a királyfi, hát emlékszem, emlékszem, lelkem feleségem. Hát arra emlékszel-e, hogy háromszor akartál megszökni tőlem? Arra is emlékszem, nem is tagadom, lelkem feleségem. No, bizony, ha emlékszel is, és nem is tagadod, most én is elhagylak téged. Nesze adok egy gyűrűt emlékül, és Isten áldjon. Eleget istenkedett a királyfi, hogy ne hagyja el, ne bolondozzék, ami elmúlt, elmúlt, felejts el. A szép asszony nem hallgatott rá, csak kikerült, fordult az ajtón, és úgy eltűnt, mintha fölnyelte volna el. Búsult a szegény királyfi, hogy ne búsult volna, még csak most volt igazi világárvája. Sem apja, sem anyja, sem felesége, sem országa, sem hazája. Meghiszem azt, reggelre még azt a szép, ragyogó vára sem volt, mert halljatok csodát, ott ébredt fel a rengeteg erdő közepén, azon a tisztáson, ahol akkor éjjel meghaltak volt, mikor az apja világgá kergette. Ott legelészett a lova is még a jó kövérfűben. No, édes lovam, mondta nagybúsan, összekerültünk megint, most mehetünk ismét világgá. Felült a lovára, s ment, amerre a szeme látott. Ment hegyeken, völgyeken, erdőkön, mezőkön által, ha valahol szolgálatot találna, és addig ment mendegélt, míg rengeteg erdőben egy malom elé értek. Bemegy a malomba, s köszön a molnárnak, akinek olyan fehér volt a haja, mint a búzaliszt. Adjon Isten jó napot, molnár gazda! Adj Isten, öcsém! Hát hol jársz itt, ahol a madár se jár? Én bizony szolgálatot keresek, bátyám uram, ha találnék. No, bizony, ha igen, állj be hozzám molnár legénynek. Nekem sem gyermekem, sem senki ma világon. Ha jól viseled magad, neked hagyom a malmomat, s minden gazdagságomat. Kezet csaptak, áldomást ittak, s a királyfi ott maradt a malomban. Ügyes legény volt, hamar kitanulta a molnárságot, de nem tudta elgondolni, hogy miféle malomba került, mert őrleni való volt mindig, hanem sem azt nem látta, hogy kihoz őrleni valót, sem azt, hogy ki viszi el a lisztet. Meg is kérdezte egyszer az öregtől. Ugyan bizony, bátyám uram, hogy kerül ide ez a sok őrleni valós, ki viszi el innét, hogy én azt sohasem látom? Hely, öcsém, azt mindig éjjel hozza egy griffmadár. És éjjel is viszi el, mikor te már alszol. És hát aztán hová viszi? Öcsém, a királynénak viszi egyenest. Ide, nem messze van egy kőszikla. Annak a tetejében egy ragyogó fényes vár. Abban lakik a mi királynénk szomorú özvegységben. No, hiszen a királyfinak sem kellett egyéb, nem feküdt le este, s éjfélkor, ahogy jött a griffmadár a lisztért, belebújt egy lisztes zsákba, és a griffmadár a többi zsák között vitte őt is a királyné udvarába. Ott, amikor kioldották a zsákokat, kiugrott nagy lisztesen, hogy a szegény kenyérsütőt majd kitörte a rossz. Ne félj, szólt a királyfi, ha nem vagyok kísértett, a malomból jöttem, hogy itt keressek szolgálatot. Jól van, mondta a sütőmester. Éppen szükség van sütőinassa. Felfogadlak annak.
Hát bezzeg, a királyfi kitanulta a sütőmesterséget is. Eleinte csak fekete kenyeret süttettek vele, de sütött aztán fehér cipót is, szép, piros, ropogóst. Hanem a királynét még egyszer sem láthatta, pedig amiatt jött ide. Hetek múltak, hónapok múltak. Sim egyszer, amint kitekint a sütőablakán, hát látja, hogy éppen az ablak előtt sétál el egy szépséges szép asszony. Éppen az ő felesége. Ej, Istenem, nem találta helyét. Mit csináljon? Hogy kerüljön a felesége színe elé? Gondolt ide, gondolt oda. És ő bizony azt gondolta, hogy a gyűrűt belekeveri egy cipóba, és majd megtudja erről a felesége, hogy itt van. Nem sokat teketóriázott. Belekeverte a gyűrűt a tésztába, és sütött ebből egy olyan piros, ropogós cipót, hogy még a sütőmesternek is tátva maradt a szája. Vitték is mindjárt a királyné asztalára. Ott az inas felvágja a cipót, és hát kigurul belőle egy gyűrű. Fölkapja az inas a gyűrűt, és jelenti a királynénak, hogy mi történt. Nézi, nézi a királyné, és a színében csak hol elhalványodik, hol kipirosodik. Hívatja a sütőmestert. Ki sütötte ezt a cipót? Mondja a sütőmester. Hát a sütőinas felséges királyné. Küldje ide mindjárt, küldik a sütőinast, be is megy nagy lisztesen. De bezzeg nem nézte a királyné, lisztese neme a nyakába borult. Még aznap nagy lakodalmat csaptak, de olyat, hogy 7 országra ment a híre. Én is ott voltam. A griff madáron mentem fel, s feneketlen kancsóból ittam a bort. Hazafelé adtak egy lovat, akinek tök volt a feje, viasz a dereka, kender a farka, kóró a lába, acél a patkója. Ahogy a földre ért, megbotlott a lovam egy békasóba, szikrát vetett a patkó, tüzet fogott a kender, elégett a kóró, elolvadt a viasz, leesett a tök, s hopp! Lepottyantam én is a földre, hogy nagyot nyekkentem belé. Itt a vége, Pussel Béle. Valszik az erdő, alszik a mező, alszik a hinta, alszanak a fák. Alszik a macska, alszik a kisegér, alszik a szomszéd, alszik a világ. Hamar te is aludjál, szívem csücske lelkem, álmosan a meglátnod ne kelljen. Jó anyácskád vigyázz rád, óvja minden lépted, tudja Isten megtenni bármit is te érted. Hagyd el a gondot, csodafüves réteg, melengessen fénylő nap, álmaidban téged. Langyeső, ha cseppereg, elmúlik a bánat, bölcsesség és szeretet legyen örök társad. A fák.